Sziasztok! Itt vagyok ismét, meghoztam nektek a második videómat, méghozzá a Bottomless Dungeonnel kapcsolatosan. Tippeket, trükköket fogok veletek megosztani. Nem ígérem, hogy nem lesz köztük olyan, ami teljesen magától értetődő, de megpróbáltam minél több dolgot összeszedni és minél részletesebben. Remélem, hogy mindenkinek érthető lesz. Ha mégsem, akkor természetesen a komment szekcióban nyugodtan írjátok meg a kérdéseteket. Nagyon szívesen válaszolok rájuk. 2 órakor elindult a solo eventünk, amit ígértek. A Red Scale Dragont lehet itt megnyerni. Az első körben aranyat kell gyűjteni, etetni kell sárkányokat, illetve el kell kapni ilyen kis ajándékcsomagokat. Hát ezeket nem most fogom elkapni, mert ezzel nem szeretném az időtöket húzni. Megérkezett viszont a bácsi a bálnával, hozott nekünk VIP ticketet, Dragon Fury Essence-t, Double Egg Relic-et, Relic of Breeding-et, illetve 5 ágú Legendary köveket. A VIP ticketet és a Dragon Fury Essence-eket meg is vettem, a többi az annyira nem izgat engem. Akkor folytassuk is a Dungeonnel. Első. Training. Nekem jelenleg Taiji van felturbozva, még 31 percig tudom használni a plusz erejét. Nagyon sokat tud segíteni egyébként, nem is gondolná az ember, mert azért főleg életet ad neki, de azért a támadását is rendesen felerősíti. Ez talán az, ami a legkevésbé igényel gondolkodást. Menjünk is tovább a második pontra. 2. Indítsuk újra a kört, amint lehet. Amint lehet, indítsuk újra a dungeont, még akkor is, hogyha nincs rá időnk, hogy éppen harcoljunk. Amint újraindítjuk a kört, a 6 órás visszaszámlálás az elindul, így nyerhetünk egy kis időt, ami több kört jelent, több stepping stone-t, így közelebb kerülhetünk a nagyládához, vagy esetleg kinyithatjuk a nagyládát többször is. 3. A megfelelő sárkányokkal kezdjünk. Ez 2 dologtól függ, hogy alacsony vagy magas szintű sárkányokkal kezdjük a kört. Az első a teljesítendő feladatok. 6 különböző fajta feladattal találkozhatunk eltérő nehézséggel, de különböző nyereményekkel. Támadjunk gyengét vagy normált, győzzünk le 2 vagy 3 sárkányt egyszerre, illetve győzzünk le egy sárkányt gyenge, illetve normál támadással. Mindegyikért 35-70, illetve 160 pontokat lehet szerezni, attól függően ugye, hogy mennyit kell egy adott feladatból teljesítenünk. A második pedig a kezdő ellenfelek. Az adott kör indítása előtt látható az első 4 ellenfél. Ezek ugye még könnyen legyőzhetők, így ha a feladataink például normál vagy gyenge ütések, akkor nyugodtan válasszuk a leggyengébb sárkányainkat, később úgyse nagyon fogjuk a hasznukat venni. Ha másik 4 feladattípust kapjuk, akkor azt ajánlom, hogy kezdjünk a legerősebbekkel, hiszen a kicsikkel annyira nem fogunk tudni érvényesülni. Ha kíváncsiak lennétek a további ellenfelekre, akkor a Wikipédián az összes ellenfelet le tudjuk ellenőrizni. Szerintem nem annyira érdemes, de hát ezt döntsétek el ti, hogy megérje figyelni közben, hogy milyen ellenfél fog jönni. Akkor nézzük is meg. Nekem itt most az a feladat, hogy győzzek le 2 sárkányt normál támadással, illetve győzzek le 3 sárkányt kétszer egy támadás alatt. Tehát én itt most berakom a legerősebbeket, és induljunk neki. 4. Mindig törekedjünk a perfect hitre. Ugyan a sárkányaink elvesztésért kapunk egy-egy pontot a Dragon Furyhoz, de úgy azért nem gyűlik olyan gyorsan. A Dragon Fury viszont beleszámít azokba a feladatokba, ahol egyszerre 2 vagy 3 sárkányt kell legyőznünk, így megéri vele tervezni. Ha épp nincs olyan sárkányunk, akikkel egyszerre lehet több ellenfelet támadni, például Water, Earth vagy Wind, de még sorolhatnám, mert sok van.
akkor jó lehet a Dragon Fury. Ez esetben csökkentsük le az ellenfélnek az életét a lehető legjobban, és utána használjuk a Dragon Fury-t. Ha nem muszáj, akkor viszont ne használjuk el, mert nem szabad elfelejteni, hogy nem az a célunk, hogy minél több sárkányt legyőzzünk, hanem hogy minél tovább tartsuk őket tulajdonképpen életben, hiszen egyre erősebbek lesznek. Egy tipp, ha épp olyan feladatunk van, hogy győzzünk le 2 sárkányt egyszerre, illetve támadjunk gyengét vagy normát, ez esetemben itt most 3 sárkányt kell legyőzni, akkor nézzük meg, hogy melyik az a sárkány, amely ellen épp olyat tudunk támadni, amilyet kell, és akkor a másik 2-t győzzük le Dragon Fury-val, a harmadikat pedig hagyjuk meg. Nem tudom, hogy ez mennyire volt érthető. 5. Használjuk az elementeket okosan. Vannak ugye védekező és támogató elementek. A védekező például az Earth és a Wind elementek, amik nagyon fontosak. Közben elkezdek én is támadni. Az Earth és a Wind elementek nagyon fontosak, mivel az ellenfél a sokadik hullám után már nagyon erős tud lenni. Így ezek nagyon sokat tudnak segíteni. Megjegyzem, itt kivételesen hasznos lehet az Earth Tombstone skillje, de ne felejtsük el, hogy az csak a célpontnak a pajzsát hosszabbítja meg 4 körre, ugye 2-ről, a másik 2 sárkánynak ugyanúgy 2 marad. Tehát 2 kör után eltűnik. Mivel azonban sok sárkány támad Poisonnel és Creeping Shadows-zal, ezért a Water element az, ami a segítségünkre lehet. Előfordulhat, hogy 3-4 Poison vagy Creeping Shadows is van egy sárkányunkon, így nagyon hasznos lehet, hisz egyszerre tüntethetjük el őket a Restorative Recourse skill-lel. Ugye a Waternek az egyik 6. szintű skillje. Akinek van Divine sárkánya, meg talán az is, akinek nincs, az tudja, hogy a 6. skillje felerősíti az egyik sárkányt, vagy az egész csapatot. Jelen esetemben az egyik sárkányt, mert én a Great Blessing-et használom. Ez is nagyon jól tud jönni, hisz az ellenfél a sokadik körnél már ugye jóval erősebb nálunk. Használjuk, amikor csak tudjuk. A Metalnak a Final Vengeance skillje is nagyon jó tud lenni, hiszen sok ellenfél használ shieldet. Ezek például pont nem, de vagy esetleg windet, ami miatt nem tudjuk egyszerűen levenni az életüket. Ekkor magunkra ráhúzzuk a Metalnak a skilljét, és igazából magukat sebzik, az ellen nem hatásos se a Stone, se a Shield, se a Dark Clouds. Azt kell, hogy mondjam, hogy ezek közül is a 2 legfontosabb szerintem, az Earth és a Water. Helyes használata nagyon sokáig ki lehet húzni velük. Sajnos nekem pont ez a 2 element az, ami még hiányzik, ezért is várom nagyon, hogy Nezát visszahozzák, ugye a Divine alappal. De ha esetleg nagyon nem szeretnék visszahozni, akkor ha minden igaz, akkor decemberben jön a Capricorn sárkány, havi, legendary, neki lesz még Earth és Water a 2 skillje, úgyhogy ha Neza nem jön, akkor sajnos abba kell beruháznom. Illetve vannak a támadó elementek, ezek között megemlíteném az Energy-nek a Burnout-ját, ugye az egyik 6. szintű skill, ami Shield esetén szintén hasznos lehet, de minden egyéb ilyen pozitív effekt ellen is, például, hogyha Metal van az ellenfélen, ha Water van az ellenfélen, ugye. Illetve végül, de nem utolsó sorban, a Fire-nek a Hot Calls skillje is sokat számít, mégpedig a feladatok teljesítésekor. Ugyanis a Hot Calls plusz ütése beleszámít a támadjunk gyengét, illetve támadjunk normált feladatokba,
így legjobb esetben egy támadással 4 gyengét vagy normát támadhatunk. Mégpedig úgy, hogyha az egyik sárkányt legyőzzük, a másik 2 pedig életben marad, akkor azokat újból ugye megüti. 6. Koncentráljunk a feladatokra. A legfontosabb, ne legyőzni akarjuk az ellenfelet, ezt már mondtam, mindig arra törekedjünk, hogy mi hamarabb teljesítsük a feladatokat, még akkor is, ha ezzel nagyon sokáig küzdünk egy adott ellenféllel. Mert éppen gyengéket kell ütnünk. A legyőzésükért nem kapunk túl sok pontot, itt látszik is jelenleg 5-öt, de a maximális pontszám az ugye 6, hogyha már így a vége felé járunk a körnek. Ellenben egyre erősebb ellenfelekkel találjuk szembe magunkat, akik hamar legyőzik a sárkányainkat. Viszont azért is mondtam, hogy nagyon nehéz ez az egész dungeon téma, mert azt is figyelembe kell vennünk, hogy hogyha minél több sárkányt győzünk le, annál több bónusz kapunk ugye az életünkhöz, illetve az ütő erőnkhöz is a következő kör alkalmával. Ezért nagyon, nagyon nehéz jó tippeket adni, mert mindenkinek más az, ami bejöhet. Itt például most pont egy olyan hot calls-os támadás volt, ahol normát kellett ütnöm, és így plusz 1-et tudtam ugye ráütni még. Oké. Elég jól állunk jelenleg. Ha jól tudom, akkor 400 valahány ponttal indultam, és most már 1000 pontom van, és már még az első sárkányokkal harcolok. Most jött nekem egy Dragon Fury, nézzük csak, nem, most még nem fogom elhasználni, mert nincs olyan feladatom, hogy egyszerre 2 vagy 3 sárkány gyűjjek le. Úgyhogy azt kérik, hogy gyengét támadjak, vagy normál támadással győzem le az ellenfelet, ugye gyengét ezt most nem tudok támadni, úgyhogy... Igen. Ő ellenre tudok minden gyengét támadni. Ezt meg is teszem. Továbbra is azt kell nézni, hogy tudunk egy gyengét támadni. Hogyha nem, hát akkor ez van. A 7. pont. A zsákmány. Milyen zsákmányt válasszunk? A zsákmány kiválasztása alapvetően attól függ, hogy mi a célunk. Összegyűjteni minél több dungeon tokent, hogy meg tudjuk venni az új sárkányokat, le tudjuk tisztítani a szigeteket, vagy megvenni az új szigetrészeket, vagy minél messzebbre eljutni a dungeonben. Az első esetben is érdemes megfontolni, hogy vajon mi éri meg jobban, közvetlenül dungeon tokent választani, vagy stepping stone-okat választani, hogy több ládát tudjunk kinyitni, és ezáltal több dungeon tokenre szert tenni, ugye. Ebből kifolyólag én úgy szoktam eldönteni, hogy ha körülbelül 8-szor annyi stepping stone-t ajánl, mint ahány dungeon tokent a láda, akkor már a stepping stone-okat választom. Tehát például inkább választok 400 stepping stone-t, mint 50 dungeon tokent, de ha 400 stepping stone mellett 60 vagy 70 dungeon tokent választhatnék, akkor már a dungeon tokent választom. Utóbbi esetben, tehát ha minél messzebbre szeretnénk csak eljutni a dungeonben, akkor mindenképpen stepping stone-okat válasszunk, egyértelmű. Azt is érdemes megfontolni, hogy a sok zsákmányra hajtunk, vagy a megnyerhető sárkány elérése a célunk. Ha sok zsákmányra hajtunk, akkor nyissunk ki minden lehetséges ládát, és válasszunk mindig stepping stone-okat. Ha a megnyerhető sárkány elérése a célunk, akkor csak a nagyobb ládákért menjünk be, a kisebbeket hagyjuk, hiszen tudnélik minél nagyobb egy láda, annál nagyobb esélyünk van a sárkányra. Természetesen vannak visszautasíthatatlan ajánlatok is, mint például az 50 vagy 100 gyémánt, amik felülírják az előbb elhangzottakat. És akkor a 7+1, csekkoljuk le a speciális ajánlatokat.
mindig kapunk, minden héten érdemes megnézni a speciális ajánlatokat, hiszen ritka sárkányokat lehet megvenni ott Dungeon Tokenért. Most éppen a Wizardot lehet megvenni, az nekem ugye még az előző régi Dungeon verzióból megvan, de személy szerint kb. 5 vagy 6 sárkányt szereztem már ebből a boltból, azért is nincsen túl sok Dungeon Tokenem, mert igazából mindig elköltöm őket. Röviden és tömören ennyi lett volna, ennyit sikerült összeszednem. Remélem, hogy tudtam segíteni nektek. Ha bármi kérdésetek van, vagy nem volt érthető, vagy össze-vissza beszéltem, akkor nyugodtan írjátok meg a komment szekcióban, illetve szeretnék mutatni még nektek egy kis újdonságot. A fórumra hajnalban föltöltötték, hogy ki lesz az új heti, majd hétfőn, hát ha érdekel titeket, méghozzá a Rosie sárkány lesz, Tornado és Rainbow szülőkkel. Itt van az összes lehetséges kimenetel, ez annyira nem is érdekel szerintem titeket. Ami fontosabb, hogy ha 18 órás, tehát ha nem vagytok vipek, akkor 18 órás, ha vipek vagytok, akkor 14 óra, 24 perces breeding idővel kell számolni. Itt most csak a Rózinak lesz ennyi az ideje, úgyhogy ha ilyet láttok, akkor örülhettek. Ennyi lett volna, amit szerettem volna megmutatni. Remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, akkor lájkoljátok be. Kövessetek is rám, és nem árulom el, hogy mi lesz a következő videó, mert azt még én sem tudom. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Legyetek jók, és sok sikert a Solo Eventhez, illetve a Bottomless Dungeonhez. Sziasztok!